bárminek feszül, és lelkemre nezül, hogy a szavak mögött újra végtelen az űr. Tátongó szakadék, fölötte táncolok, de ha megérint egy angyal, talán visszaváltozok. És igen gyakran fáj, hogy csak a semmi vár, szobán nyilkos szerető karja magányba zár, de hiszen mitetlenül.
sziasztok! Hát ugye azért már itt klip van. Ez már egy nagyon fontos dolog, azt gondolom, a zenekar életében általában, meg az előadók életében először szokott lemez kerülni a piacra, és utána jön a klip. Na de nálatok ez megvan. Most már azt hiányolnám, hogy akkor a klip köré épüljön egy lemezanyag. Mi a helyzet? Gyakorlatilag tárgyalunk kiadóval, tehát szó van róla. Benn van az anyagunk, az úgynevezett demo, ami az első lépés a kiadásnál. Tetszik a kiadónak, várja a visszajelzéseket. Hála Istennek most egy jó pár cikk jelent meg rólunk, és a sorba rendelik meg a demót. Tehát, hogy kapom a telefonokat, kérik a közönség soraiból a CD-t, már ezt a demo változatot, hogy talán ez elindít egy olyan folyamatot, hogy egy-két hónapon belül akár lemez is lehet belőle, de nem akarok elszólni semmit, mert ez persze, elég kabalából sem szabad belőle. De miért megy ez ilyen nehezen, Laci? Vagy Pusi? Mindegy, nekem kimondja. Beszéljen a Pusi. Azt hiszem a titok nyitja, vagy a nyitok titja, hogy ilyen vicces legyek. A zenében keresendő. Az, amit mi csinálunk, nem feltétlenül egyértelműen illesztődik bele az aktuális trendbe. Ami esetleg így nagyon hirtelen egy commerce muzsikákkal foglalkozó kiadónak elvontnak is hathat, pedig végül is az én véleményem szerint nem az. Tehát ezek szerint nem olyan zenét játszotok, amire leginkább lenne szerintetek közönségigény, hanem olyat, amit egyszerűen jónak gondoltok, jól érzitek magatokat benne és meggyőződésből ezt játszátok. Nekem az a véleményem, hogy van közönségigény, inkább az a probléma... Bocsánat, sarkítottam. De értem, én most el akarom mondani ennek a lényegét, tehát a közönség egy része ki van szorítva a zenéből. Tehát van egy hivatalos trend, amit az ember megkap, amit fogyaszthat, ez, ha tetszik, ha nem, ezt kell fogyasztani. Most rengeteg ember szereti a muzsikát, sokfélét, tehát rengeteg stílus van az országban, a miénk, a metától kezdve az egészen könnyű zenéig rengeteg igényes muzsika van, viszont nem kap teret. Tehát a közönségnek nagyon nehéz nyújtani valamit, eljutni hozzá, ugye, mert a hivatalos zenei piac az most jelen pillanatban eléggé perifériára szorít minden mást. Na, tehát én nekem az a vélemény, hogy igény van, csak nehéz eljutni ahhoz a kiadóhoz. Milyen problémákat veszeket, azt gondolom, az, amivel belemegyünk, de az biztos, hogy azok, akiknek igénye van, és akik mondjuk kíváncsiak rátok, hiszen nyilván vannak ilyenek, akik kérik és számon kérik, hogy hol van már a lemez. Tehát azok például hol találkozhatnak veletek? Tehát hogy lehet fellépéseket szervezni addig, mondjuk, ameddig nincs a kezedben olyan anyag, amivel mehetsz? Hála Istennek elég sokat játszunk, tehát ez egy fordított dolog. Keveset szerepelünk, sokat játszunk. Tehát van rengeteg vidéki klub, budapesti klubba, ahova meghívnak, vagy leegyeztetünk felvételeket, koncerteket, tehát ahova el tudunk menni. Például a Kokáért most Tatabányán lesz legközelebb, például szeptember végén. Debrecenben megyünk az egyetemre játszani, tehát ilyen egyetemi bulikra is hívnak. Lehet, hogy a szöveg mondani valója vagy gondolata miatt ugye közelebb áll a főiskolás egyetemista közösséghez. Amennyiben milyen a gondolata? Hát én megpróbálok ugye nem szájbarágos, már csúnya kifejezéssel megírni dolgokat, hanem amit én elképzelek, azt egy kicsit idézőjelbe versszerűen megkomponálni. Tehát gondolkodási alapot adni az embernek arra, hogyha valamit hall, valamit érzékel, abból neki sok minden leszűrődhessen. Az apokrif zenéje megfogalmazva egy nagyon rövid mondatban, olyan, mint egy csomag, ami nem gicsesen van becsomagolva, de szépen. És az, hogy a tartalomhoz hozzáférjünk, azt ki kell bontani, nincs mese. Kívülről nem fogja senki kitalálni, hogy belül helyezkedik. De ha kibontja, akkor lehet, hogy egy olyan értéket kap, ami maradandó. Igen, arra nem beszél, mondjuk, hogy úgy gondolom, amit csináltok, az annyiban is kuriózum, hogy nem sorolható csak a rockzenéhez, ugye, mert mondjuk erre lehet mondani, hogy ma a rockzene ugye válságban, hanem egy kicsit a rockzene is, hogy mondtátok, minek a határán mozog? A pop és a rock határán mozog a dolog. Ez egy furcsa dolog, mert hogyha visszamegyünk egy kicsit a magyar zene történetbe is, például említek nagy zenekart, Elvétén, bármit lejátszhatott. Tehát ami jött belőle, bármilyen műfajban elfogadta a közönség. Ma pedig van egy olyan trend, hogy valakit valamihez kötnek. Tehát nem fogadják el, hogyha többféle dolgot csinál. Pedig szerintem egy zenésznek az a feladata, hogy ami ilyen hangulata van, amit érez, amit meg akar fogalmazni, azt az éppen aktuális eszközökkel tegye meg. És attól jó és változatos egy muzsika. Ti esetleg kiadói nyomásra hajlandóak lennétek arra, hogy egy picikét másítsatok a zenei műfajon? Úgy látom az arcotoknak, hogy nem annyira tetszik ez az ötlet. Igazság az, csak a kíváncsiság kérdezteti ezt valamit. Egy nagyon picit vagyunk hajlandóak, de az apokrif zenekar az ez, amit itt láthatott vagy hallhatott a tisztelt közönség. És ha ezen mi változtatnánk, az nem az apokrif zenekar lenne. A mai poppiacon annyi kiadó, kisebb kiadók is vannak, akik pont az olyan zenékkel foglalkoznak, úgy tudom, amik mondjuk lehet, hogy nem elképzelhetően nem tömegigényeket elégítenek ki. Miért nem kerestek egy ilyen kiadót? Beszéltünk sok kiadóval, tárgyaltunk több kiadóval, várom a visszajelzéseket, inkább úgy mondom, tehát nem akarok neveket említeni. Jó, világos, persze. Ha nem lesz belőle semmi, akkor ugye mondtam valamit, ami nem működik. Ha lesz belőle valami, akkor előre
durogtattam a petárdákat, tehát inkább nem beszélek. Én azért bízom benne, nem sokkal. Azért érdekességet tudok mondani csak egyet. Kikerült Finnországba az előbb játszott érintés című számunk, és Finnországban egy helyi kereskedelmi rádiónak a slágerlistáján a 19. helyen szerepel, magyar nyelven például, tehát azért. Csak egy érdekesség, tehát ott kell. Találkozunk még remélem sokszor. És akkor a kezünkben tartatjuk a lemezt. Így fogjuk lobogtatni.